Sziasztok gyerekek! Hát szerintem a legtöbb ember főként az életkora előre haladtával azért elgondolkozik azon, hogy minden tettnek van valami következménye, és nem csak a világi törvények vannak, nem csak a világi törvények szerint kell nekünk viselkednünk, hanem bizony a túlvilágon vár ránk egyfajta elszámolás, felelősségre vonás, vagy ö, az életünkkel való szembesítés. Ezt mindenképpen, ezt még az egészen vallásmentes, ezoterikus tanok is, vagy oldalak is elismerik, hogy ugye a halál közeli élményekből kiderül, hogy ott mindenkinek szembesülnie kell, és egészen más szemmel látja a saját maga tetteit. És ugye a vallások erre legtöbbször azt mondják, hogy hát itt a megoldás, vannak a parancsolatok, vannak a bűnök, van a 10 parancsolat, vannak még azon kívül ugye katekizmusok, meg bűngyűjtemények, hogy egy hétláng közösség az több száz bűnt gyűjtött össze, rendkívül sokat. És akkor az embernek ezt állandóan fejbe kéne tartani, hogy amit most teszek, az most bűne, most túl gőgös vagyok, vagy túl alázatos, vagy most túl szerény, vagy túl követelménytámasztó, vagy túl bőkező. Ezekben nagyon, nagyon bele tud zavarni, vagy zavarodni az ember. Egyrészt ott van a lelkiismeret, másrészt ugye hát ha az ember valami ellen nagyon harcol, és valamit el akar tolni magától, azzal erőt és energiát ad át neki, és az még jobban támad, még jobban jön felé. És úgy látszik, a papagáj az meghallotta, hogy most szeretném, hogy ne csicseregjen, és ő is még jobban beszél. És ahogy ezen én elmélkedtem és gondolkodtam, eszembe jutott, hogy hát van egy sokkal jobb megoldás. Hát ott van Jézusnak a csodálatos példabeszéde, ugye, hogy a király az egyik szolgájának pénzt adott kölcsön, és az a határidőre nem tudta megadni, és nem is tudom, talán 10 000 drachma volt, vagy talentum, és akkor elengedte neki nagyvonalúan, és ő meg, mit tudom, neki meg 1000-rel tartozott az egyik szolgatársa, és akkor ott mondta, hogy add meg azonnal, vagy pedig szépen ugye bíróság elé viszlek, és ott fogom beszedni rajtad. És ugye mit tett a király? Megharagudott, és ugye visszavonta az adósság elengedését. Magyarán ugye a ne ítéltessél. Tehát van egy olyan része a tanításnak, hogyha mi amilyen mértékkel mérünk, olyannal mérnek nekünk is az utolsó napon. És hogyha mi megbocsátóak vagyunk a fele barátainkkal, ami véleményem szerint sokkal egyszerűbb, mint állandóan arra figyelni, hogy jaj, most nehogy bűnt kövessek el. Ha megbocsátóak, toleránsak, ítélkezésmentesek vagyunk az embertársainkkal, akkor szerintem lehet, hogy nem a legnehezebbet, de mégis a helyesebb vagy a célra vezetőbb utat választjuk. Én legalábbis az életemben ezt tapasztaltam, és nektek is ezt javaslom. Sziasztok, gyerekek!